Rövid szünetet követően a festői Rijeka közelében tért vissza az RCM kupa mezőnye. A pilótáknak ezúttal a Grobnyiki versenypályán kellett megmérettetni magukat. Horvátországban azonban nem csak egymással, hanem a hőmérséklettel is meg kellett küzdenie a versenyzőknek. Igazi meglepetéseket ígért a soron következő két futam, hiszen a pálya mindenki számára ismeretlen volt. Az élmenők rutinja ezúttal nem jelentett abszolút előnyt. Az időmérő edzésen Tasi Attila ugrott az élre, így a pénteki első futamot a pole pozícióból kezdhette meg. Az évad eddigi legküzdelmesebb versenyében volt akinek a pályán, volt akinek a 4 keréken maradásért kellett küzdeni, és volt aki a veretlenség megtartásáért szállt harcba. Egyszer csak kapott egy óriási ütést az autón, valaki vagy elfékezte magát, vagy nem tudom. Elúszott az autó hátulja, próbáltam megfogni, letapadt, átvágódott a másik oldalra, és utána felborultam. A Bádigerre meglökte a Dani hátulját, és az az opció támadt föl, hogy vagy meglököm őket, és kiforgatom őket, vagy elrántom, és így elrántottam, és a sóderen át kellett mennem, mire visszajöttem, elment mindenki, és onnan próbáltam fölkapaszkodni. Nagyon élveztem ezt a hétvégén, baromira gyors a pálya, nagyon jók a fiúk, nagyon erős a mezőny, nagyon élveztem, hogy végig tudtam menni, és hogy nem estem ki. Mindenki meglepetésére Mika Morin, a fiatal holland tehetség hozta be 3. helyen az autóját, és bár idáig is az erős középmezőnybe tartozott, most a dobogóra is sikerült felállnia. Az egyéb sorozatokban már jeleskedő Nagy Norbert is először állt a pódiumon az RCM kupában, míg Tim Gábor tántoríthatatlan maradt amellől, hogy valamennyi futamon ő vehesse át a legnagyobb serleget. A hölgyek kategóriájában a tesztek során kisebb balesetet szenvedő György Anett lett a legjobb. Ajtót azt kicsit elrontottam, egyszerűen bealudtam, tehát ott már kapásból vesztettem pozíciót, és igazából az volt a tervem, hogy ott lerajtolom az Atikát, és utána megpróbálok kiszakadni a szélárnyékból, hát ez pont nem jött össze. Nagyon élveztem végig az egész futamot, volt jó sok lögdösödés, de hát ez túrautó, ezt eddig is tudtuk, főleg egy Márk kupában ez egy elfogadott dolog. Ez egy nagyszerű verseny volt néhány remek előzéssel a futam során. Holnap a 6. helyről fogok indulni, megpróbálok megint a 3. helyen vagy még előrébb végezni. Voltak ilyen vízhangok a futam után, hogy megint csak kemény voltam, illetve levezettem őket, de oda fogok figyelni erre, és majd holnap valamit teszek ez ellen, ettől függetlenül meg akarom nyerni a futamot. Az új évadra kiemeltebb hangsúlyt kapott a kupában a nemzetközi jelleg erősítése, amelyet jól példáz a külföldről érkező pilóták száma, illetve hogy a sorozat több hétvégét tölt határainkon túl, mint Magyarországon. 2 hollandunk van és egy szlovák lány jelen pillanatban, akik versenyeznek, és a 2 hollandot gyakorlatilag Tom Coronel ajánlotta. Ő valahogy megtalálta a kupánkat, azt hiszem, hogy talán egy VTCC-nek voltunk betétfutama, ahol ő látta és üzem közben látta a rendszert, és akkor ő ajánlotta a hollandoknak, hogy próbálják ki ebbe a sorozatban magukat. A magyar autósport az utóbbi pár évben kezd kitörni Magyarországról, és ez köszönhető nyilván az Engő Motorsportnak és Mihály Norbi sikereinek, illetve az Európa-bajnokságon szereplő és SEAT Eurocupon szereplő csapatoknak, és ezt szeretnénk mi is kihasználni, és ezeknek a sorozatoknak, illetve csapatoknak szeretnénk utánpótlást biztosítani azzal, hogy itt ilyen gyerekeket kinevelünk, ezért kinyitottuk a bajnokságot, és úgy csináltuk, hogy külföldiek is jöhessenek. Mika Morin vagyok Hollandiából, 14 éves múltam, autóversenyzéssel és gokártozással
autózással foglalkozom. Tijmen Heino-nak hívnak, 17 éves vagyok, a hollandiai Zandvoortból származom. Tulajdonképpen egész eddigi életemet a versenypályákon töltöttem, úgyhogy az RCM kupában való részvétel már csak egy kisebb lépés volt nekem. A Certainty Racing Team vezetőjét kértem meg, hogy írjon egy levelet a kupa szervezőinek, tehát ezért vagyok most itt. Eredendően nem terveztem a versenyzést, de az én koromban talán az RCM kupa az egyetlen olyan bajnokság, ahol lehetőségem van megmérettetni magam. Némi gyakorlást követően és miután felvettük a kapcsolatot az RCM kupával, döntöttünk úgy, hogy versenyezni fogok, így kerültem ide a sorozatba. Veronika Vanyova vagyok, 30 éves, a szlovákiai Újvárról jöttem ide versenyezni. Ez egy igazi nemzetközi sorozat, hiszen más országok pilótái is megmérettethetik itt magukat. Lehet azt mondani, hogy a legjobbak is, hiszen a tegnapi napon láthattuk, ahogy a fiatal holland kollégánk a dobogós 3. helyen végzett. Éppen ezért a versenyzői tudást valós nemzetközi szinten lehet ebben a sorozatban mérni. Ezt tartom a bajnokság egyik legnagyobb erősségének. Ez egy igazi kupasorozat, egyrésztről a pilóták, másrésztről az autók valós egyformasága miatt, tehát itt valóban a versenyzői tudás számít. Az volt az elképzelésünk, hogy mindenféleképpen vezessünk be olyan pályákat, új pályákat, amik még nem szerepeltek a naptárban. Most mi együtt dolgozunk egy Art Bauer nevű céggel, akik osztrákok, és együtt szerveztük ezt a hétvégét. Brunót is velük fogjuk szervezni, és már az Art Bauer úr jelezte felénk, hogy szeretnének egy-két osztrák fiút kipróbálni ebben a sorozatban. Nagyon tetszett nekik, nagyon elégedettek voltak a versennyel. Van még évközben egy másik tervünk, egy másik márkát, egy másik típust szeretnénk bevezetni a sorozatunk mellé, ami gyakorlatilag ugyanazt jelenti, hogy eltolt rajta, de a mi időnkben, mi játékidőnkben versenyeznének ugyanazok az autók. Itt 3 típus merült föl, első körben a Lotus, ami most egyelőre úgy tűnik, hogy nem fog összejönni, úgyhogy megpróbálunk egy másik márkát keresni. A másik 2 típusból az egyikkel már fölvettük a kapcsolatot és elkezdtünk tárgyalni. Ez egy kész kupasorozat, tehát gyakorlatilag beintegrálnánk hozzánk. A szombati második futam a szokásos fordított rajtsorrenddel vette kezdetét. Az élről ezúttal Forrai Gábor indult. Az egyszerre technikás és gyors pályán az izgalmak most sem maradtak el. Voltak, akik még a leintés előtt kiállni kényszerültek. Nagyon nehéz versenyben maradni, de most már egy stabil köridővel rendelkezem, és ez fejlődés lesz majd. 2-3 verseny, és ott leszek már 9-10. hely, vagy még előrébb talán. Sajnos a 14-es kanyarban a Tasi Attila megforgott, nagyon nagy porfelhő volt, nem láttam semmit, a poron megúszott az autó, és amikor kijöttem a porfelhőből, egyszer csak azt láttam, hogy ott áll az Attila, és szemben neki mentem. A Mikát még lehet, hogy meg tudtuk volna előzni, úgyhogy egy picit még sikerülhetett volna előrébb, de hát a vége felé már ennyi volt benne. Első helyről indultam ugye, az első 3 vagy 4 ők nagyon gyorsak, ők hamar áthámozták magukat rajtam. Báldi Gergő, a szimulátorozás világából érkező fiatalember óriási küzdelemben harcolta ki magának a dobogós helyet. Tim Gábor veretlen sorozata most megszakadt, azonban így is a második helyen hozta be az autóját. Az újonc csapattal rajthoz álló Nagy Dániel remek versenyzéssel aratott győzelmet, György Anett pedig a tőle megszokott módon vitte el a hölgy kategória kupáját. Tim Gábor 9 ponttal növelte előnyét az összesítettben, őt a sorban Nagy Dániel és Nagy Norbert követi. Volt az Atikával egy csattanásunk,
ott sajnos elment az egyensúly az autónk, de meglepően utána voltak kanyarok, amiben meg külön jól viselkedett, érdekes volt, hozzá kellett szokni, ez sikerült. Úgy jöttünk ki a második versenynek a rajtrácsára, hogy be kell fejezni a futamot. Mindenképpen pontot kell szereznünk, nem szabad hibázni, nem szabad olyan apró hibákat elkövetni, hogy elüssem az autót, a futóművet, bármit. A rajtnál ott nagyon bealudtam, és nem gondoltam volna, hogy én itt fogok ülni. De jól jött ki a lépés, és végül sikerült a harmadik helyen befejezni a futamot. Nagyon szeretném megköszönni a csapatomnak, George Racing Teamnek, hiszen tényleg egytől egyig mindenki a maximumot nyújtotta. Nagyon szépen köszönöm az egész csapatnak. A meglepetések hétvégéje ért véget Rijekában, amely az összesített eredményeket is átrendezte. Az RCM Kupa pár hét elteltével a Szlovákia ringen folytatódik, a szélárnyékozás pályáján, ahol is tovább bővül majd a bajnokság mezőnye.